Sziasztok! Ez itt a Galaxy Channel első forgatási része. Sziasztok! El is kezdi a bemutatkozás. Szabó Jennifer Laura vagyok, 12 éves, novemberben. Adar. Na, ne szólj már vele. Alsóvárosi általános iskolába járok, majd a Rókisijai befogom, Szegeden élek. Hobbim a kézilabda, és K-popper vagyok, nagyjából ennyi. Ha majd meg akartok ismerni, megismertek. Na, sziasztok! Én Nagy Dorina vagyok, de itt a sztár nevem, hírnév nevem, az leszek Dorcis, az osztályban úgy hívnak, hogy Doris, de fecsegőnek is hívnak. Hát mert egy kicsit sokat beszélek. De szóval, annyi a lényeg, a hobbim majd kosárlabdára fogok járni, mert nagy vagyok. Szeretek úszni nagyon, és lovagolni nagyon szeretek. Úgyhogy nagyon jó tanulónak mondhatom magamat, és szeretem az iskolát, de reggel felkelni azt nem szeretek, de aztán ott lenni már szeretek. De legjobban azt szeretem, amikor hazamegyünk. Gyere! Na, ez itt a Lakásom. lakásra. Ő itt a barátnőm, de egyben testvéri szeretet van köztünk. Igen. Annyira imádlak, hogy már utállak. Én is úgy szeretem, annyira sokat vagyunk együtt. Ha gyertek! Itt vannak a szőlők. És ez pedig a körtef. Gyertek utána. De most miért nem is mutatni, hogy csak Itt kell, mert a legérdekesebb. Hát persze. Semmi érdekes nincsen. Én vagyok a legérdekes. Én vagyok a legérdekesebb. Nem, én vagyok. Ja, maradjunk el. Ja, és nem mondtam el, én 10 éves vagyok, a Gedói általános iskolába járok, és Ja, amúgy a művészneve a Jenna lesz. Jenna. nekem pedig a művésznevem Dorcina. Én a Gedói általános iskolába járok, 4B-s vagyok. És Én meg és, 6. B. április 29-én leszek 11 éves, most 10 vagyok. 4B-s vagyok, amit már mondtam, úgyhogy gyertek, itt vannak a tyúkok. Ezek kakkadácsok, idióta, balfaszok, már bocsánat. Aki Vissza olyan vagy, mint a aki viágos kicsi, az most ezt dugja fel be a fejét, azt mondjuk a rikácsról a papagájuk. Na, figyeljetek, 10 másodpercet adok, hogy kijelentkezzetek, akinek nem tetszik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aki bújt, aki nem. Na jó,